atyát a mai napon megrendezett kis családi ünnepségen. Bejelentem, hogy Nagy Cirok Gergő nevét a Városi Tanács névadó könyvébe bevezettem. Most kérem a szülőket, névadó szülőt, kedves vendégeinket, szíveskedjenek felállni. Először a szülőket kérem meg arra, hogy hangos szóval mondják utána a fogadalomtételt, melyben társadalmunk és dolgozó népünk elvárásai vannak megfogalmazva. Ünnepélyesen fogadjuk, hogy gyermekünket minden erőnkkel, legjobb tudásunk és meggyőződésünk szerint családját, embertársait és szocialista hazánkat szerető, igaz emberré neveljük. Köszönöm szépen. Most a névadó anyát kérem meg arra, hogy hangos szóval mondja utánam a fogadalomtétel. Ünnepélyesen fogadom, hogy a kis Gergő életének alakulását figyelemmel kísérem, igaz emberré neveléséhez, szüleinek. Segítséget megadok. Köszönöm szépen. Sírásodtól, a te csókjaidtól. Ó, kis ismeretlen, míg a fényt eléred, szívem a te szíved, vérem a te véred. Kezeim kitárom, szeliden és lassan, boldogan kacagok, hogy itt megláthassam. A jónak a rossznak nevében idézlek, hogy világra hozzon a nagy-nagy természet. Azért, mert szerettek, jöttem a világra, s lettem új fénycsillag, szülők boldogsága. Szeressetek mindig, igaz szeretettel, a kincsetek vagyok. Pici kincse ember, azt kérdezett tőlem, hogyan vártalak, mint az éjszakára földi vártalak, mint délutára jöl az alkodat, mint a szellő jelzi a kéteteket. Ezzel pici elből tudtam jöttelet. Itt tavasz ideggel a napsugarát, fagyos téli estéig csak csillagát, mint az alma tízét, teljes kenyeret. Pedig nem is láttalak még, úgy is megtalak. Mint fény az árnya, zápor a virág, mint patak a medvéd, madarat az ár, mint sólyos nyári éjjel a kék eget. Mindenkinél téged jobban így szeretelek. Nagyon kis az élmény, alig hogy születtem, apukám, anyukám, írjatok helyettem. Nem sokat szavarni, egyet több a létszám, és majd a szeretni kell. Thank you.
ered a név, mintha folyó volna. Úgy ám, bizony, hisz a naptár nem más, csörgedező, buzgó névnap forrás. Folyama fut, s beleömlik végre az anyaként nagy név tengerébe. Este van, édesapa fáradt. Aranyhajú gyermek, te vonts nekem ágyat. Te simésztel idem, puhára a bánkost, ágyam szélére is te ülidem ágyost. Homlokomon a búz nagyon elborongott. Kicsi szárdal, róla lehelde a gondot. Világfejecskébe, bajszívem tőlébe, neves éjszakára, csillagot beléjem. Mert a gyermek kicsörögve sokszor ül, megsebzi a szívedet is mindenütt. Ad örömöt, s meg is sikat tégedet. Ad szép álmot, s álmot a mélyeket. Vele szemben, ha valami fáj neki, szíved az összemörését átveszik. Takarót hadd igazítsam, puha párnát kisimítsam. Legyen álmod kerek erdő, madaras rét, bokor erdő. Szülők. Ez a kedves kis ünnep a kis Gergőnek szól. Számára ennek most még nincs jelentősége, hiszen kicsi életében az ünneplő arcok, gratuláló kezek alig játszhatnak még szerepet. Annál többet jelent a szülőknek, akik féltő gonddal vigyázzák gyenge testének minden mozdulatát. Az ő mosolygása, kacagása, gőgicsélése, első botladozó léptei egyre gazdagabb világgal tölti ki a szülők életét. A szülőket érheti sok fontos, örömteljes dolog, úgy közéletben, munkahelyen, mint a magánéletben, de nincsen gyermekük születésénél nagyobb jelentőségű, teljesebb emberi értéket, örömet adó esemény. Kedves szülők! A szülői gondoskodást nem lehet eléggé értékelni, mert megfizethetetlen. A sok aggódást, törődést soha nem adhatja vissza, még a legodaadóbb gyermek sem. De talán majd legnagyobb elégtételt jelenti a szülőknek az, ha látják, gyermekük saját lábán állva, szépen boldogul az életben, nem volt hiába sok fáradozás, mert olyan embert neveltek, aki szorgalmas, becsületes és megállja helyét az élet küzdelmeiben is. A Városi Tanács, a Családi Intézet és a magam nevében őszinte szívvel gratulálok. Kívánom, hogy a kis Gergő növekedjék erőben, egészségben, tegye boldoggá a család valamennyi tagját, váltsa valóra a hozzáfűzött reményeket. Kívánom önöknek, hogy erőben, egészségben, sok-sok szeretettel és nagyon sok türelemmel tudják őt felnevelni. A Városi Tanács emléklapját szeretettel átadom, mely a mai kis ünnepség tényét örökíti meg. A kis dobos már úgy törött. Két fogadunk, várnak már a kis dobosok. Kedves kisbaba, elhoztuk neked a kis dobosok kék nyakkendőjét. Kérjük szüleidet, őrizzék meg ezt a nyakkendőt, és ha majd iskolába kerülsz, erről tudni fogod, hogy hozzám tartozik. Jegyezzük meg az idei esztendőt, átaladtuk a kis dobos nyakkendőt. Idővirág nyílt ki a közepén, szíme vagyok én. Kis szemed első rezdülését, mosoly köszönti. Kis kezed első rebbenését, vigdal köszönti. Ajkadról az első hangot, anyát köszönti.
Jött oda egy kicsi ember, egész világ köszönti. Sorsodat kicsi ember, egész világ kíséri. Ajándékot hoztunk neked, minden kicsit küldi hozzám, szülőföldet, Magyarország. Mikor a földön leány születik, egy fiúcska álmában mosolyog. Egymástól bármilyen messze vannak is, de ez a kettő találkozni fog. És akkor egymásnak megáll a szemük, és bár ajkuk hallgat, kiált szívük. Ki ez? Kérdi a lány. Ez az, szól a legény. S kezdődik a földön új szerelmi regény. Mikor a gyermek bődítsél, az Isten tudja, mit beszél. Csak mosolyog és integet. Mit gondol, mit mond, mit nevet? Mint nyári estén az enyhe szél, az anyja vissza úgy beszél. Hogy mit beszélnek oly sokat? Apának tudni nem szabad. Égi nyelvez, mély varázs, nem érték csak az édesanyja. Egészségére.